Nem csak hülyeségre használom a telefonomat, ahogy te is, mikor nézegeted a social médiát, meg ezt, azt. Na jó, egy picit lehet. De, hát milyen jó, hogy ráakadtam a HDT applikációra, hiszen vettem egy mosogatógépet, képzeljétek el. A régi, semmi baja, de gondoltam, fölajánlom, odaadományozom valakinek, de ezt korábban elkerültem, mert mindig csak a macera volt vele. Nem szeretek cipekedni, szerintem te se. Aztán most rátaláltam erre az applikációra. Egy gombnyomáson el van intézve, az új gépet kihozzák, sőt, ha kell, be is szerelik, a régit pedig elviszik oda, ahova én mondom, vagy fölajánlom. Rátaláltam arra az applikációra, amikor nem hülyeségre használom a telefont, hanem nagyon fontos dologra, hiszen segíthetünk másokon is, és mivel cipekedni én sem szeretek, nem csak másokon, hanem rajtam is segít ez a HDT app, mert föl se kell hívni őket, csak gombnyomás, és minden el van intézve.